fővárosi törvényszék, mint másodfokú bíróság ítéletet hír, de az elsőfokú ítéletet annyiban változtatja meg, hogy a vádlott büntetését 50 nap közérdekű munkabüntetésre enyhíti, amelyet fizikai munkakörben kell végrehajtani. Ha az elítélt a munkakötelezettségének önként nem tesz eleget, a közérdekű munka, illetőleg hátralévő helye része helyébe fogházba letöltendő szabadságvesztés lép. Egy nap közérdekű munkának egy nap szabadságvesztés felel meg. Tessék helyet foglalni. Felmentésért volt fellebezés a vádlott részéről, mint az az ítéletből is kiderül, ez nem vezetett eredményre. Az elsőfokú eljárásban nem találtunk eljárási szabálysértést. Az elsőfokú bíróság betartotta a vonatkozó jogszabályokat. A bizonyos bombagyár.hu internetes portált ezt a vádlott üzemeltette. Ő volt 2007 óta ennek a domén helynek a használója és a működtetője is, ez tényként megállapítható. Teljesen egyértelmű volt az, hogy ezt a helyet, ezt a tárhelyet, ezt a vádlott használja. Oda bármilyen iromány csak az ő tudtával tud fölkerülni, tehát még ha eltekintenénk attól, hogy ez a cikk az övé vagy nem, akkor is mindenképpen a tartalomért felelnie kellene. Arra feltétlenül oda kell figyelni, hogy a mai viszonyok között azért más, mint a Szabó Albert idején, amikor kicsit más társadalmi közegben helyeződött el az ő cselekménye és végződött felmentése, ugye erre is említés történik, mint a mai helyzet, amikor kifejezetten, amire hivatkozik is a felsőfokú bíróság, a társadalmi feszültségek oly mértékig nőttek, és különösen a cigányság körében és az ő velük kapcsolatos térségekben és a munkanélküliség például az ő körükben olyan nagy mértékű, és ez okozza a társadalmi feszültségek növelését, hogy ilyen társadalmi környezetben az ilyesfajta megnyilvánulásoknak sokkal nagyobb súlya van, mint amikor egy békés, jóléti államban mindenki jól érzi magát, és akkor esetleg valakinek támadnak ilyen gondolatai. Tehát ezt is feltétlenül értékelni kell akkor, amikor a bíróság dönt az ilyen ügyben. Nekünk a legtöbb problémánk ezzel az ügyjel a büntetés kiszabásánál volt, hogy mi lenne az a büntetés, ami mind a generális, mind a speciális prevenciónak megfelel. Nem értettünk egyet azzal, amit a vádlott kifejtett itt, hogy a bíróságnak egyfajta politikai elfogultsága nyilvánulna meg abban, hogy azt értékeli, hogy a közélet hangneme jelentősen eldurvult, és hogy az ilyesfajta magatartások hozzájárulnak ehhez. Az nem fogadható el, hogy itt üres szavakról van szó, amit a vádlott írt, és ezek nem vezetnek semmiféle mérhető társadalmi reakciójára. Pontosan arról van szó, hogy az ilyen megnyilvánulások egyre szaporodnak, és bár nincs még nagyon sok büntetőügy ezzel kapcsolatban, de egyre több van, és az biztos, hogy felfele a számát illetően felfele mennek ezek a bűncselekmények, tehát egyre több van ilyen, tehát feltétlenül van a büntetőjognak egy visszaszorító szerepe is. Ebből a szempontból ezt a ennek a bűncselekménynek a társadalomban veszélyességét nem értékeltük túl, hogy mondjam, tehát se nem túlságosan nagyon társadalomra veszélyes, de azt se lehet mondani, hogy egy csekély bűncselekmény lenne egy kis valami, ami nem érdemel büntetést, mert
Azt azért látni kell, hogy volt ennek a cikknek hatása, a közvélemény formálásához hozzájárulnak ezek az ilyesfajta írományok is. Tehát ezért ennek a cikknek a társadalomra veszélyességét nem kell eltúlozni, de nem lehet egy bagatell bűncselekménynek sem mondani. A vádlottat már ítélték pénzbüntetésre, aminek nem volt olyan visszatartó hatása, tehát úgy tűnik, hogy ennél valamivel egy lépéssel talán másfajta büntetésre van szükség. Na most a felfüggesztett szabadságvesztéssel kapcsolatban hát végül is nem lenne egy rossz büntetés ez sem, csak amit az elsőfokú bíróság kiszabott, azt valóban mi is egy kicsit eltúzottnak találjuk, különösen az 5 év próbaidőt, mert ugye 2009-es elkövetésű a cselekmény, azóta eltelt 4 év, és a további 5 év, hát az azt jelenti, hogy egy ilyen cikk miatt 9 évig valaki viseli a büntetőeljárás következményeit, ez nem túl célszerű. Végül is, amit megfelelőnek találtunk, az a közérdekű munka, mert úgy ítéltük meg, hogy ez egy konkrét joghátrány, ami valódi következményekkel jár, tehát nem csak egy lebeg a fejem fölött a szabadságvesztés, hanem egy konkrét olyan büntetés, amit valóban le kell dolgozni, és ezt találtuk arányosnak. A közérdekű munkát ugye fizikai munkakörben kell végrehajtani, és amennyiben nem sikerül, vagy nem történik meg a letöltése megfelelően, vagy csak egy részének, akkor az átváltoztatható szabadságvesztésre. Egyébként pedig a vádlott szabad idejében ingyen kell munkát végeznie napi 6 órát. Ez a közérdekű munka lényege, és a pártfogóval kell felvenni a kapcsolatot, és akkor lehet egyezkedni abban, hogy hol és mikor, hogyan töltse le ezt a munkát.